húsvét negyedik vasárnapját ünnepeljük. A mai szentmisében egyszer csak több szándék is jelen van, hiszen elsőként, amit megemlítenék, 70 évvel ezelőtt történt, hogy a Benes dekrétum következtében megkezdődött a Csehszlovák Köztársaságból Magyarország mindegy 100 000-es magyar kényszerbetelepítése. Amikor visszagondolunk erre az eseményre, nem csak a fájdalomra gondolunk, hanem azt gondolom, hogy hálát adhatunk a Jóistennek azért is, hogy ezek az akkori ide települt magyar testvéreink itt új otthonokra váltak, együtt tudtak élni az itt élőkkel, és azóta is békében éltünk. Szeretettel köszöntöm polgármester urakat, Hadra József Láncsoki polgármester, Farkas Béla Szarki polgármester, és Kovács Krisztián nagyfőnéves. Emellett pedig a mai szentmisében történik a búzaszentelés is hagyományosan, amikor Jézus bíztatását hallgatjuk. Ő arra tanított minket, hogy bizalommal kérjük a mennyei Atyát, mindennapi kenyerünket add meg nekünk. Imádkozzunk ezért most különösen azért, hogy a pontisztelő Isten kedvező időjárást adva ne vagyunk Földünknek a termés és általa gondoskodjuk rólunk gyermekeinket. Könyörgünk. Áld meg Uram vetéseinket, hogy az emberiségnek üdvös tápláléka legyen. Atyai jóságoddal engedd, hogy mi, akik a Föld gabaiból táplálkozunk, tőled testi és lelki egészséget és oltalmat nyerjünk. Krisztus adott munkát. Dicsőség a magasságban Istennek, ugyanis, mint a téved, hogy
de most megtérhetem, lelketek pásztorához és oltalmazójához. Ez az Isten fia. Hey!
kisebbségben élő ember úgy érzi, hogy az a kötél, amelyen egyensúlyozva a biztonságát keresi, egyik végén sincs kikötve, gyakran feladja a küzdelmet. Mégis az évszázadok fölött átívelő kötélnek újra és újra akad vándora, mert azt a kötelet dacból és reményből fonnak. Az egyik vége hallgatak temetők mélységeibe, a másik a szárnyaló dalok és táncok magasságaiba kapaszkodik. Csak így maradhattak a Kárpát-medencében kisebbségben élő magyarok, szlovákok, románok, németek, szerbek, cigányok és mások, mindmáig azok, amik. A felvidéki magyarságot sem a kegyelem, hanem belső tartása őrizte meg. Vállalta és végigvitte sorsát. Úgy védekezett, hogy fontosnak tartott értékeit gyermekeibe mentette át, mint az erdő, amikor rátörnek az őszi, téli fagyok. A Lánchoki felvidékiek baráti köre nevében nagy tisztelettel és szeretettel köszöntöm kedves minnyájukat kitelepítésünk 70. évfordulójára rendezett emlékünnepségünkön. Külön köszöntöm Farkas Bélát, Zajt polgármesterét. És megköszönöm előadását. Hadra Józsefet, Lánchok község polgármesterét. A Hajósi Felvidéki Egyesületek képviselőjét. Álljanak a Bonyhárt Község Felvidéki Egyesületeinek képviselőjét. Pécsvárad Felvidéki Egyesületének képviselőjét. Kiemelten köszöntöm azokat a jelenlévőket, akik 70 évvel ezelőtt elszenvedői voltak a Csehszlovákiából Magyarországra való kitelepítésnek, és itt vannak velünk. Köszöntöm Kovács Kriszta, nagyfődémesi tanárnőt, és az őt kísérő nagyfődémesieket. Kovács Krisztát többen ismerjük. Ő a Komáromi Egyetemen szakdolgozatait a felvidékről való kitelepítésről és arról írta, hogy az otthon maradottak hogyan élték meg a lakosság felé. Dolgozatát a Rákóczi Szövetség díjjal jutalmazta. A szakdolgozataihoz való anyaggyűjtés során keresett meg bennünket, és a kapcsolatunk azóta is tart. Megkérem Krisztát, hogy adjon nekünk egy kis tájékoztatást az általa írt témából. Tisztelt emlékező közösség! Azt a felkérést kaptam, hogy készítsek egy beszámolót arról, hogyan érték meg az otthon maradt nagyfödémesiek a lakosságcserét, illetve az utána következő időszakot. Ezt a feladatot én szívesen teljesítettem is. A segítségemre voltak Bujicki Erzsébet, Sebők Erzsébet, Halász Jolán és Vajcer Rozália. A hontalanság éveinek nevezett időszak a csehszlovákiai magyarság számára a legborzalmasabb 3 év volt. Először senki nem akarta elhinni, hogy ilyet megtehetnek bárkivel is. Hírek voltak az intézkedésekről, de nem gondolták volna, hogy valóság lehet belőle. Végül bekövetkezett, amitől a legjobban féltek. Elvették a magyaroktól az állampolgárságot, otthonuk elhagyására kényszerítették őket. A lakosságcsere nagyfödémest sem kerülte el, sőt innen kezdték. A csehszlovák kormány 777 személyt akart áttelepíteni nagyfödémestről Magyarországra, de végül 205 családot, körülbelül 616 szemét telepítettek át.
A faluban nagy volt a káosz, hiszen senki nem tudta, mi vár majd rá, hová is kerülnek. A kitelepített családok mindegyike vagy családtagot, vagy barátokat hagyott hátra, és természetesen a hőnszeretett otthont. Az itthon maradtak, és természetesen a távozók számára is a legborzalmasabb pillanatok a pakolás és a búcsúzás voltak. Az itt maradt családtagok kikísérték a kitelepített rokonokat a vonatállomásra. Mindenki szíve fájdalommal volt tele, majd meghasadt a szívük, hiszen a csehszlovákoknak sikerült szétszakítani a családokat. Az elment családok házát és földjeit lefoglalták, még az ott maradt családtagok sem mehettek be a házba, hiszen azt már előkészítették a Magyarországról érkező szlovákoknak. Schweitzer Rozália családja a nagyszülőkkel lakott egy házban. A nagyszülőket kitelepítették, így a házat lefoglalták, s nekik pedig át kellett költözniük egy másik házba. A magyarországi szlovákoknak mindent megígértek, csak jöjjenek a magyarok helyébe. Még azt is megígérték, hogy nem kell dolgozniuk, majd az itt maradt magyarok dolgoznak helyettük. Minden üres házba került magyarországi szlovák. Nem sokat tudtak szlovákul. A faluban maradt magyarok a szlovákokkal szemben tartózkodóak voltak, nem néztek jó szemmel rájuk, nem mertek bízni bennük, hiszen fájdalommal voltak tele a családtagok, barátok elvesztése miatt. Szóbeszédek szerint felvetődött olyan terv is, miszerint a faluban maradt nagyfödémesieket átviszik Nagymácsédra, s helyükbe pedig szlovákokat hoznak, de ez végül nem történt meg. Akadtak olyan szlovákok, akik elégedetlenek voltak a kapott házzal, földdel, s így beköltöztek egy másik házba, vagy átmentek másik faluba. Panaszkodtak az miatt is, hogy a magyarok mindent elvittek, elpusztítottak, hiszen az otthonukat kényszerből elhagyó családok nem szerettek volna semmit otthagyni a szlovákoknak. Voltak köztük olyanok is, akik féltek attól, hogy visszajönnek a régi tulajdonosok, így inkább eladták a házat és elmentek. A nagyfödémesi magyar gyerekek közül sokan egy évig nem jártak iskolába, mert nem volt magyar iskola, csak szlovák. A szlovák iskolában az elején nem értettek semmit, mert nem volt magyar, nem értettek semmit, magyarul nem szólalhattak meg, és a tanárok pedig nem értettek magyarul. A magyarországi szlovákokkal azonban magyarul beszéltek. Az iskolában kezdtek ismerkedni velük, megbékéltek, de bizonyos tartózkodás mindig megmaradt. A felnőttek nagyon nehezen viselték a családtagok elvesztését, nagy volt a fájdalom, sokat sírtak, nem nézték jó szemmel a szlovákokat. Ők csak évek elteltével tudtak megbékélni a szlovákok jelenlétével, de teljes mértékben nem tudtak megbízni bennük. Fájdalmas évek voltak a magyarok számára, ettől kezdve nem voltak képesek senkiben megbízni. A szlovákok is csak maguk között beszélgettek, ők sem bíztak a magyarokban. A magyarországi szlovákoknak, ahogy ígérték, nem kellett földeken dolgozniuk. A faluban ők töltötték be a magasabb funkciókat, a községi hivatalban is jelen voltak, illetve a TSZ-ek vezetői is ők lettek. Ezen kívül mind a járási, megyei pártoknál helyezkedtek el. A nagyfödémesen maradt magyarok mindig vágyottak a rokonok után. Sokáig nem lehetett a határt átlépni és meglátogatni őket. De végül jött egy szabadabb világ, s aztán, aki tudta, felvette a kapcsolatot a rokonokkal, barátokkal. Ez a borzalmas esemény mindenkit megviselt. A csehszlovákiai magyarság számát is megtépázta, hiszen ezektől az évektől kezdődően csökken a csehszlovákiai, illetve most már szlovákiai magyarság száma. Pedagógusként feladatomnak tekintem, hogy a fiatalokkal megismertessem ezt a korszakot is, hiszen nekik is tudniuk kell, hogy mi történt az őseikkel. Végezetül pedig sose feledjük a megkurcolást, de keressük a megbékélést. Köszönöm.
Megköszönöm Kovács Krisztina tanárnőnek, hogy eljött rendezvényünkre, és megismertette velünk az otthon maradottak érzéseit, szenvedéseit. Megkérem Hadra József polgármestert, hogy ossza meg velünk gondolatait. Köszönöm szépen, Mérnémi. Tisztelt hölgyeim, uraim, kedves vendégek! Tisztelt polgármester úr! A Láncsóki Önkormányzat nevében nagy tisztelettel köszöntöm a megemlékezés valamennyi résztvevőjét. Külön és nagy tisztelettel szeretném köszönteni a Felvidékről érkezett vendégeinket. Külön és nagy tisztelettel szeretném köszönteni Bonyhádról, Pécsváradról és Hajósról érkezett vendégeket. És mély tisztelettel köszöntöm azokat a láncsóki lakosokat, akik a kényszerkitelepítést átélték, és a Felvidékről kitelepített magyarság történelmének még élő tanúi. Engedjék meg, hogy név szerint is köszöntsem Matild nénit, aki az élő tanúk láncsóki korelnöke, a legidősebb felvidéki lakók. Matild néni, örülünk, hogy köztünk van, Isten értessen még sokáig, erőben, egészségben. Elsőként szeretném megköszönni a felkérést, és nagy megtiszteltetés, különösen azért is, mert 20 évvel ezelőtt is én köszöntettem a tisztelt megemlékezést. Emlékezni jöttünk össze. Pontosabban mondva, ismét emlékezni jöttünk össze. Emlékezni egy olyan eseményre, amire nem lehet büszke a történelmünk. A Benes dekrétumok alapján, ami sajnos a mai napig is életben lévő dekrétum itt Európában. 1946. február 27-én aláírták a kölcsönös lakosságcsere egyezmény Csehszlovákia és Magyarország között. A megállapodásban a csehszlovák fél akarata érvényesült. Ennek következményeként 70 évvel ezelőtt az első szerelvények 1947. április 12-én Galántáról a nagyfődémesi fehérlapos magyar családokkal megrakodva elindultak Magyarországra. Ezt követően még 208 szerelvény hagyta el Csehszlovákiát, akiket a sors 179 magyarországi településsel szórt szét. Ezek egyike szerencsére Láncsók lett. Láncsókra 11 felvidéki településről 49 családot 185 fővel deportáltak. A történelem másik érdekessége és nagy szégyenfoltja, ugyanebben az időben szintén a kollektív bűnösség elve alapján Láncsókról kitelepített német nemzetiségű lakosokat. Az üresen maradt házak voltak alkalmasak a befogadásukra. 70 évvel ezelőtt az új otthonok elfoglalása után gyorsan beilleszkedtek falunk életébe, lévén a felvidéki magyarok szorgalmas, dolgos emberek. Így megélhetésüket megtalálták, hasznos részei lettek a közösségnek. Ezért fogalmaztam úgy, hogy szerencsére Láncsókra kerültek. Az ősök és leszármazottaik mai napig is hasznos polgárai a településünknek. Akik átélték az áttelepítés, kitelepítés, kitoloncolás szörnyűségeit, és itt élnek közöttünk, már 70 év feletti idős emberek. Ők emlékeznek igazán erre az ember próbáló szörnyű időszakra. És mi volt a bűnük? Miért kellett vezekelniük? Csak egyszerűen azért, mert magyar földön magyarnak születtek. Az igazság az, hogy ezek a szerencsétlen emberek áldozatai voltak egy előre eltervezett etnikai tisztogatásnak. Olyan törvényen kívül helyezett személyek voltak ők, akiket minden választási lehetőségtől megfosztva intézményesen kényszerítettek ősi földük elhagyására. A múltunk ma is alig feldolgozott, mondhatjuk inkább elhallgatott fejezete a felvidéki magyarság kitelepítése, deportálása. Ezt a csendet, elhallgatást törtük meg 20 évvel ezelőtt,
pontosabban 1997. október 25-én, amikor a Láncsókon első alkalommal emlékeztünk meg a benesi álmokfutás következményeiről. Abban az időben egy nagyon lelkes kis szervezőbizottság jött létre az első emlékezés előkészítésére, aminek az ötletadója és vezetője Kaza Attiláné, Gabi néni volt, akkor az általános iskola igazgatója. A rendezvény sikerességéről Kocsis Gyuri bácsi, akit szintén mindenki ismer, sajnos már nem lehet közöttünk, Isten nyugosztalja, így írt. Nagy örömömre szolgál, hogy tevékeny részese lehettem egy olyan alaposan előkészített és zöggenőmentesen lebonyolított, mondhatni családias ünnepségnek, mely szívemben, lelkemben örökre nyomot hagyott. A rendezvény sikeressége további erőt és lelkesedést adott ennek a kis csoportnak, aminek következtében megalakult a felvidékiek baráti köre, és ez az egyesület célul tűzte ki a felvidék múltjának jelenének bemutatását, a Láncsókon élő és elszármazott felvidéki kötődési emberek összefogását, az emlékezések megszervezését. Mert emlékekből él az ember, s múltból él az emlékezet, mondta Ötvös József. A kitartó munka eredményeként avattuk fel 2009. október 24-én a felvidékről kitelepítettek emlékére állított szobrot, ami méltó őseinkhez, a gyökereinkhez és dísze a községünk központi parkjának. Azóta minden évben megszervezésre kerül a megemlékezés. A Magyar Országgyűlés 2013. április 12-ét a felvidéki magyarok kitelepítésének emléknapjává nyilvánította. A nagy elhallgatásokat megtörve, mi itt Láncsókon megelőztük az országos döntést. Tettük ezt azért, mert hittük és hisszük, hogy a történelmünkben a sötét foltját meg kell ismertetni a gyerekeinkkel, unokáinkkal, hogy tanuljanak belőle, és soha ne ismétlődhessen meg ez a szörnyűség. Engedjék meg, hogy dr. Hegyi Pál soraival zárjam a köszöntőmet. Nem csak emlékek ez a ma, fájó sebb helyek. Álmom sokszor visszatér a Kisduna partjára, egy szerény kis falusi házba. Emlékeim egy részét ott próbálom elhelyezni. Vajon kik maradtak, kik vannak még az enyém közül? Régi arcok összemosódnak már az újakéval, és egyre többen lesznek, akik részemre idegenek. S ma holnap idegen leszek én is. Néha érzem az illatot, az akácét, kakukkfűjét, a hársét, a szegfűjét. Itt bennem van. Nem eresztel. Fogon tart. A köztünk élő kitelepítetteknek kívánok nagyon jó egészséget, erőt, gyógyírt a sebeikre, és valamennyire jelenlévőnek kívánom a méltó megemlékezést, kellemes időtöltést és szép vasárnapot. Köszönöm, hogy meghallgattak, Isten éltesse az édesanyákat, és Isten éltesse őket. Köszönöm. Ha a pánc, vagy a pánc, tették a dolgukat.
elmondhassátok a jövő nemzedéknek. A magyar történelem sok olyan eseményre emlékezhet vissza, amelyet nehéz szívvel hordoz a nemzet embere. A múlt ismerete nélkül, annak ismeretétől teljesen függetlenül is, a múlt eseményei hatnak ránk, befolyásolják életünket. Ezért életünk jobb megértését szolgálja az, ha történelmünkre nem csak mint száraz tananyagra tekintünk, hanem mint a jelenünk megértéséhez vezető útra. És akárhogy is, de a jelen is őriz, a ritkán is, de annál értékesebb kincseket, amelyekre mint megtestesült történelemre tekinthetünk. Ilyen, amikor az ember idősekkel találkozik, akkor úgy érezheti, hogy élő történelemre akad. Így történt velem is, amikor Ili nénivel, Szabó Lőrincné gyenge Ilonával beszélgettem. A meghurcolásról nagyon nehezen, és keveset tudott elbeszélni a néni. Látogatásunkkor már 87 éves volt. Gyengélkedett, és élőként a halál már jobban foglalkoztatta, mint az élet. Betoppanva hűvös szobájába, lassan feljött ágyából. Örült jövetelemnek, örült, hogy most meghallgatják, örült, hogy most beszélhet arról, amiről súlyos éveken át nem beszélt, nem beszélhetett, mert tiltották. Mégpedig úgy, hogy sosem született arról parancs vagy törvény. Úgy tiltották, hogy nem kellett azt megfogalmazni, szavakba önteni, leírni, mert mindenki tudta, hogy nem szabad. Miért nem volt szabad? Mert annyira szörnyű volt. Aki ezt kigondolta, megszervezte, elrendelte, az hatalmas bűnt követett el. A bűnt a bűnhődés követi. Csak hogy a hatalom nem tud bűnhődni, csak büntetni tud. Mégpedig akkor, ha valaki vagy valakik veszélyeztetik hatalmát. Aki beszélt róla, az veszélyeztette, mert olyan nagy bűn volt. Ili néni szemei csillogtak az örömből, hogy valaki kíváncsi az ő történetére, hogy valaki érdeklődik az ő élete iránt is. Láttam szemeiben a vágyat, hogy megoszta azt, amiről évekig csak hallgatott. A látogatás első perceiben azonban erre a szemre vizes köt fátyol zuhant. Ez az elhúzhatatlan függöny maga volt az átláthatatlanság. Nem lehetett mögé bekukucskálni, nem lehetett elég közel hajolni hozzá, hogy szövetén beláthassa. Az évtizedek őrizték könyörtelenül ezt a fátylat, mely ellen a rövid látogatás csak egy fegyvertelen és tapasztalatlan kis katona volt. Ott létem alatt mindvégig az érdekel, mint ifjú és tudatlan, és mint az élet megpróbáltatásairól Ili nénihez képest semmit sem konyító látogató, hogy mit rejt ez a fátyol. Mi van mögötte? Elrejt valami fontosat. Valamit, ami elveszik, ha már Ili néni nem lesz. De mi az? Minden érdekel. Pontosan. Bárminek örültem volna, bármilyen pici történetnek, vagy kedves mesének. Kérdezősködtem. Faggatóztam. Vártam. De a fátyol nem csak számomra tette hozzáférhetetlenné, amit elfedett, hanem Ili néni számára is. Nem jöttek a szavak. Nem jöttek a válaszok.
Illi néni próbálkozott. Felelni akart a kérdéseimre, felelni az életéről, felelni a múlt borzalmairól, de nem tudott. Maga elé nézett, valójában mélyen magába. De a fátyol nem is fátyol volt már, hanem alaposan felépített fal, ablakok és ajtók nélkül. Ezért ajtó hiányában a kopogtatás helyett dörömbölten. Ez megzavarta, felkavarta. Maga sem értette. Mi ez, ami nem engedi közel az emlékeihez, az életéhez? Megrendítő volt ezt megtapasztalnunk. Bevallom, egy kicsit csalódottan kellett kilépnem a ház ajtaján, de nem telt el sok idő, mikor rájöttem, hogy ez a találkozás többet ért, mintha sikerült volna a kitelepítés minden részletét elmeséltetnem a nénivel. Így mélyebben meg tudtam érteni a személyes életút megrázkódtatását. Többet beszélt most a személyes történelemről a hallgatás, mint a beszéd. Oh,
Sinkó Szilárd saját versét adja elő. Mielőtt elkezdődik, azért hozzáfűzöm, hogy mind a ketten felvidéki magyar ruhában vannak. Következő versemet ajánlom minden édesanyának, akit érintett a felvidéki kitelepítés, de elsősorban édesanyának, aki itt van közöttünk, akit 3 éves korában Hontfüzes gyarmatról telepítettek ki családjával együtt, és azóta ahhoz képest, amikor átjöttek azok a dolgok, amiket magukkal hoztak, ruhák, bútorok, szinte minden elpusztult, egy kis dolog maradt meg. Talán ő se gondolja, hogy ez mennyire fontos nekem, de hogy ne felejtsük el, honnan is származik ez a dolog, ráírta. Ez a garamköve, a garamkő. És az a versen címe is. Garamkő. Ha anyámhoz megyek és leülök nála, míg beszélek vele, sokszor nézek másra. Ránézek egy kőre, amit csak ott látok. Amit akkor érzek, áldás az, és átok. Áldás a családra, akitől származom. Átok mindenkire, aki mástól rabol. Az a kő a garamköve, nem gyermekjátéka. Az a kő a remény, egy kis darab haza. Az a kő élő kő, nem hideg síremlék. Az a kő ott marad, várnám, ha elmennék. Az a kő az élet, egy régi élet jele. Az a kő elrepít, s én repülök vele. Az a kő onnan jött, hol apáim éltek. Az a kő ismerte azt a szép vidéket. Az a kő nem mozog, mégis a tánc maga. Az a kő néma kő, de mégis van szava. Az a kő azt mondja, lesz még szép kikelet. Az a kő bíztat és óvja a lelkemet. Az a kő most itt van, de valahol várják. Az a kő magányos, elhagyta a társát. Az a kő bár kicsi. Nekem mégis szikla, az a kő, tudja már, sosem térhet vissza. Áldott legyen a kéz, amely idehozta, tovább őrizem majd, hogyha nekem adja. Ha anyámhoz megyek, és leülök nála, míg beszélek vele, sokszor nézek másra. Ránézek, amit csak ott látok, a kőre. Sohasem felejtek, úgy megyek előre. Köszönöm, édesem! Az a szó, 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 az a
Andrássy Zoltán tanár úr fog nekünk verset mondani. Sajó Sándor, magyar háromság. Légy ember, Isten képe mása. Öleld magadhoz az eget, e földről égig szárnyalásra. Egyéb sem kell, csak szeretet. Szeresd az embert földi sorsban, édes testvérül nézed őt. Emeld ki lent fetreng a porban, és vigasztald a szenvedőt. Légy férfi, sors viharában magad, magadnak menedék. Önérzet, erkölcs, tiszta jellem, jó szív és nem hajló derék. Légy tetre bátor, bár az élet száz csellel is jár körüled. Van éles kardod, büszke vérted, az igazság s a becsület. Légy magyar, bús fajodnak élni, sorsodnak legszebb része, hidd. Hitvány az ember, rongya férfi, kit ez az érzés nem hevít. Idegenséget vak bolondja, száz szennyes árral elmerül, hazáját csak hűszív dobogja, halálig rendületlenül. E földön a magyar háromság, e hármas eszmény lengedez. A nagyvilág s egy búskis ország meghitt ölelkezése ez. Magasságoknak zengetője, mint hármas hangú égi kar, Isten parancsa szól belőle. Légy ember, férfi, s légy magyar! Tisztelt emlékezők! Magyarországon azokon a helyeken, ahova a felvidékieket telepítettek, Szlovákiában magyarok laktak településeken, valamint szerte a nagyvilágban, ahol felvidékről kitelepítettek, vagy azok leszármazottaik élnek, évente az év különböző időpontjában megemlékezéseket tartanak történelmünk ezen tragikus eseményeiről. A Benesi álmokfutás 70. évfordulóján emlékezni hívtuk a még köztünk lévő Láncsukra kitelepített idős embereket, azok családtagjait, valamint a bonyhádi, hajósi és pécsváradi felvidéki származású barátainkat. Emlékezni kell. Emlékekből él az ember, s múltból él az emlékezet. Kinek nincs múltja, nem lehet jelene, s jövője sem. Báró Ötvös József gondolatai hassák át életünk minden pillanatát. Az ember már csak olyan, hogy emlékeztetni kell. Dr. Hegyi Pál, menekült sors, részlet. Rég volt, hamar a nagyvilágégés után, 46-ot írtak a naptárak oldalán. Északi, keleti, déli határszélen, tízezrek osontak halkan, észrevétlen. Zsarnokság üszte őket a határig, vállaltak szenvedést, csak érjenek odáig. Mint Mózes, hogy elérjék az ígért földet, ahol nem üldözik, és ahol békén lehet. Nem kértek mást, szülőföld helyett új hazát, hol lehajthatják fejüket egy nyugodt éjszakát. Magyarország nekik az ígéret földje, egy csöpnyi kis hely, az oltalom szigete. Mai nap már többször emlegettük Hegyi Pál nevét. Dr. Hegyi Pál fiatalemberként összed édesanyjával együtt telepítették át a felvidéki Jókáron Láncsukra. A következő vers, mintha az üldözött magyarok imája lenne, amikor a vagonba rakták őket, mikor menekültek a Duna jegén, szöktek az embertelenségből. Szép Ernő, imádság. Kiülsz az égben a vihar felett, én Istenem, hallgass meg engemet. Hozzád megy szívem, ajkam csak dadog, hazámért reszketek, magyar vagyok.
a népekkel, ha haragod vagyon, a magyarra, ne haragudj nagyon. Ne haragudj rá, bűnét ne keresd, bocsáss meg néki, sajnáld és szeresd. Szeresd, s vigyázz rá, Istenem atyám, el ne vesszen veszejtő éjszakán. Felejteni nem szabad. A magyarság 20. századi történelme tragédiák sorozata, melyek hiába valóan érték a nemzetünket, ha nem ismerjük meg azokat a maguk valójában, ha nem vonunk le belőle értelmes következtetéseket, ha nem tudatosítjuk gyerekeinkben, unokáinkban a mi érdekünk ma is alig feldolgozott, mondhatjuk inkább elhallgatott fejezete, a felvidéki magyarság kitelepítése, deportálása, reszlovakizációja. A különböző jogfosztások, kényszer kitelepítése, kényszer asszimiláció gyakorlatilag az egész szlovákiai magyar nemzeti közösséget érintették akkoriban. De a Benes dekrétumok negatív jogi és erkölcsi következményei máig éreztetik hatásukat. Ez a szomorú állapot máig fennáll a civilizált Európa közepén. Sokan már nem lehetnek közöttünk, mert nem érthetik meg, hogy végre valaki bocsánatot kérjen az ártatlan üldöztetésért, szenvedésért. Megbocsájtani tudni kell. Kérem önöket, hogy az énekkarral közösen énekeljük el a himnuszt. Nyújts felé, ne védj.
magyarnak születtem. Magyarnak születtem, magyarok őseim, magyarként tettem meg első lépteim. Magyar volt az első szó, mit kiejtett ajkam, s egy idegen országban magyarnak maradtam. Magyar az imám is, de kezeim kulcsolom, szebb jövőről is magyarul álmodom. Magyarul születnek bennem gondolatok, bárhová születtem, mégis magyar vagyok. Bárhová vett sorsom, bárhol élen életem, ez maradt hazám, ahová születtem. Felvidék a hazám, hová gyökereim kötnek, magyar maradok, s mert magyarnak születtem.